Melyik boszorka volt a gonosz, a nyugati vagy a keleti? A keleti boszorkány volt a gonosz. Akkor irány nyugat. Kérlek, édes, kóstold meg az almám, mert az igazság az, hogy éhezem. Van itt valaki, aki megkóstolná az almám? Csak gyere át hozzám, van itt valaki, aki megvenné az almám? Édes az almám, mint az alkaid, mint a sátán bekent rúzsal. Csak gyere át, édes, és harap bele az almámba. Nem zöld alma, elég volt a keserűségből. Piros az alma, mint a rúzsfolt, amit majd lemosok arcomról, ha Jézus feltámad. Nos hát, édes, megkóstolod az almám? Csak gyere át hozzám, és együtt megesszük az almát az ágyban. Az ördög is kérne neki, nem adunk, hagyj éhezzen lenn a pokolban. Míg mi az ágyamban piros almát falatozunk. Gyere hát, édes kislány, szabad vagy. Tudom már, miért szereted annyira azt a kamerát. Ez nem a teljes valóság. Úgy tehetsz, mintha minden másképp lenne. Kérlek, édes, kóstold meg az almám, mert az igazság az, hogy éhezem.